kérem szépen azt a bizonyos nagyon vad amerikai zenevonát nem szeretem. Különben se nagyon szimpatikus nekünk régebbi öregeknek, mert mi a finom melódiákhoz volt, és nem ehhez a elfertített zenékhöz, mert ez minden csak nem zene. A dobolás, hát nem kell dobolni. Hát kellemesen lehet élvezni, hogyha az le van halkítva. Akkor élvezhető. De akkor, amikor itt állati, már így mondom, hogy állati hangon üvöltenek, és közben azt a nagy dobot verik, hát azt tarthat. Oda látni, ahol ők játszanak a mi ablakunkból. És látom, az a fiatal, egész fiatal gyerek van, és az úgy veri, mintha élvezné, hogy bosszantja a ház lakóit meg a környéket, az annyira belevág. Hát azt legalább tiltsák be neki. Mi egy történelmi vállalkozás részesei vagyunk. Népünk állandóan gyarapodó tudásával és erejével építi a fejlett szocialista társadalom magas épületét. Ez a ház még nincs kész, de miközben tovább emelkedik, már valamennyien otthonosan lakjuk. Ifjúságunk napról napra tetteivel bizonyítja, hogy jól érzi magát épülő szocialista társadalmunkban. Magáinak vallja a pártunk politikáját, teljesíti hazafias, internacionalista kötelességeit. Mikor kezdődött, hogy kezdődött a Liverszig? 1963. Alakult meg szeptemberben. Hol? Óbudán, a Adi Endre kultúrotthon. Nem lehetett angol énekelni. Nem lehetett angol számokat, vagy amerikait, meg pláne. Hát ez tiltott zene volt ebbe az országban, abban az időben. Akkor ez a kerületi rendőrkapitányságon kérték a repertoárt, és akkor mi egyébként olyanokat adtunk be, hogy Rolling Stones paródia, meg Beatles paródia, és Moszkva parti esték, feldolgozás, meg ilyenek. Aztán nem azt játszottuk ki. Ez volt az egyetlen ellenállási lehetőség. Más lehetőséget nem kaptál. Különben elvitt a rendőrség. Így is elvitt. De most mi? Az angol szöveg, vagy a zene? A zene is, meg a szöveg is. Mind a kettő. Egyformán mi fekete gyerekek voltunk. A Budapesten volt, abban az időben volt, hogy 2500 vagy 3000 zenekar is működött egy időben, és az egyetlen voltunk, akik ezt csináltuk. Amikor láttuk a hatást, hogy mit érünk el a közönségnek, az visszahatott. És akkor teljesen úgy, hogy fogtam magam és beleugrottam a közönségbe. Azt úgy elkaptak. Elkaptak, azt visszadobtak a színpadra, de az, akkor már a következőnél már hívtak, hogy ugorjál belénk. És itt kezdtem játszani először a Liberszinger, ez volt az első buli. És képzeljétek el, annyira begerjedtem erre a zenére, meg az Árpika őrültségeire, hogy mögöttem így tekergette a mikrofonálványt, hogy nekem megindult a lábam.
Képzeljétek el, megindult a lábam, rugdostam az orgonát, és berúgtam itt a közönségbe, berepült az orgona, ami még nem is volt kifizetve. Képzeljétek el, az volt a szerencsém, hogy a közönség elkapta, visszahozták, kicserélték a zsinort, kész, és ment tovább a dolog. És ide az Ifi Parkban emlékeztek, hogy hogy kerültetek? Hogy hogy jött először? Há, ez egy nagyon érdekes dolog, az úgy volt, hogy a május 9-én lépett föl a Louis Armstrong a Népstadionba, a teltházzal, és a Rajnák a Varga Laci meg a Zsomborral megegyezett, hogy föllépünk ugyanaznap itt az Ifi Parkban. Aztán a Zsombor meg a Laci rájött, hogy hát nem jó, mert ki fog eljönni a parkba, amikor a stadion teltházzal megy. És óriási, nekünk kellemes meglepetés volt, mert a Láncidig állt a sor vége itt a parknál, mert az akkori fiatalságnak már nem a Louis Armstrong zenéje kellett, hanem ez a beat zene, ami akkor volt. Az MHV-be, meg a izébe, a hanglemezgyárba be se jutottunk. Be se jutottunk? Nem, hát szóba se álltak velünk, az Oriba meg pláne. A Zsolt járt be az Oriba, próbálkozott, neki se volt sikere. A Zsoltnak az volt a baja, hogy ugye a Liversingből jött, és ugye a Liversing le volt írva, mint nem kívánatos egyén, illetve hát mint zenekar. Olyan környezet, ami ebbe az országba a pártállam mellett nem működhet. Meg kellett volna döglenünk régebben, ő szerintünk. Szeppel autógyárnak volt egy bulija, amikor aztán ott lett egy jó őrjöngős buli volt, akkor egyszer csak a közönség bedöntötte a bejárati ajtót, akkor a rendőrök fölrohattak a színpadra, mindenkit le akartak fogni, engem, hogy hagyjam abba a dobolást, a gitárokat kihúzgatták, akkor mi elkezdtük verni a rendőröket, hogy ne húzzák Varga Laci a basgitára, szájon vágta a rendőr. Ott azt hitték el a közösség, meg azt hitte, hogy ez meg van rendezve. Hogy itt valami áruhás, beöltözött emberek. És marhára, még nagyobb őrjöngés lett egyébként, de hiába történt ez az egész. Tehát akkor leállították, azért túlerőbe kerültek, vagy hívtak erősítést, akkor már valami 20-valahány rendőr volt a színpad környékén, verték az embereket, minket is, mi is, őket. Ti minden egyes alkalommal kockáztattátok azt, hogy elvisznek a rendőrök, vagy hogy valamilyen balhé lesz? Szerintem féltek, a rendszer félt. De alapvetően félt a rendszer, féltek. És rettenetesen félt, mert ilyesmi nem volt az országban más, csak ezeknél az ifjúsági beatzenekaroknál. Máshol nem volt ilyen tapasztalható sehol. És ez egy olyan ellenállás jelentett, amit a hatalom, az akkori hatalom, attól rettegett. Ezeket a bandákat, ami a leglényegesebb, hogy ezeket a közönség választotta magának, nem a lemezgyár választotta, hogy majd ez jó lesz nekik, és nem az S. Nagy István írta meg a piramis szövegeket, hogy akkor most ezt érzik a fiatalok, nem. Írtak jót, rosszat, most mindegy, de az a lényeg, hogy ezeket a bandákat a közönség emelte pajzsra. Az országos rendezőiroda, a hanglemezgyártás, tévé, rádió, sajtó, szórakoztató tevékenysége a szórakozás divatjaihoz sokszor csak utóéletükben kapcsolódnak. A művelődés politikai gyakorlatban a szórakozás kérdése háttérbe szorult, sok esetben szükséges rossznak minősült. Ezeket az 64-ben még például alvilági erotikus eltévedésnek nevezték az egyik kiskelbi ülésen a beatet magát. Nekem az lenne a kérdésem, hogy hogy látja az idő előre haladtával 1960-as évek közepétől, minek a hatására oldódott fel ez a viszolygás a beattel szemben, illetve volt ennek valamiféle periodicitása? A 60-as évek egészének, ha úgy tetszik, történelmi feladata. Ez pedig az 56 utáni kádári konszolidáció. Ezért érezhették azt azok a rétegek, akiről te beszéltél, hogy ez egy szabadabb időszak,
hiszen a megállapodásnak a lényege az volt, hogy a magánéletedben nem fogunk beleszólni, ha a közéleted csöndben van. Ez egy húzd meg, erezd meg történet volt a 68-as reformoktól kezdve egészen a Kádár korszak végéig. Mindig jöttek olyan korszakok, és benne néhány olyan politikus, aki jobban szeretett volna nyitni, hát nyilván a nyitottságnak is megvoltak a határai, és utána mindig jött, nem kulturpolitikai okokból, hanem direkten gazdaságpolitikai vagy egyéb okokból egy ellenhullám, egy szigorodás, a kemény vonalasoknak az előtérbe kerülése. Ti voltatok az első szólzenekar Magyarországon, igen, én kijelenthetjük. A Szófiai Viten hallottunk egy finn zenekart, egy szólzenekart. Ami úgy mellbevágott, mert valami annyira különböző volt, meg passzolt nekünk valahogy. Attól fogva megváltozott az irány. Klubokban, akik szerettek és támogattak minket, mi váltottunk talán, vagy lehet, hogy nem. Azoknál nem volt probléma. Kifelé pedig szívesen vették a friss hangot, tehát ilyen nem volt, rock volt rengeteg, mindenki pop rock, de a fúvosokkal támasztott szólzenét nem nagyon, tehát szívesen vették, szerintem nem volt nehéz. Sőt, a klubvezetés az nyilvánvalóan valamilyen szinten be volt a pártállamhoz kötve, akár az ötödik kerületi tanács, amit az előbb említettél, akár esetleg a KISZ. Ez a KISZ-nek volt a műegyetem KISZ bizottsága, persze. Hát mindent úgy hívtak, hogy KISZ. Ez is elhalkul az eredeti, mit csináljunk vele? Halkuljunk, vagy? Nem kéne halkulni. Nem, szerintem. Vezető az nyilván egy adott ember volt. Milyen kapcsolatot ápolt veletek? Mennyire próbált a repertoárba beleszólni, vagy ezt teljesen szabad kezet kaptatok, és azt játszottatok, amit akartatok? Beleszóltak a vezetők, a klub vezetők? Én nem emlékszem. Nem tudom, hogy te mennyire tárgyaltál. Szó sem volt erről. Mint minden klub, például a Gerlóc is, azért bizonyos szempontból zárt volt, tehát oda tagsági könyv kellett. Igen, az igen. És hát nyilvánvaló, az most már utólag tudjuk, hogy azért ezek a címek, nevek és minden az égben le volt adva a rendőrséget. Tudtunk mi erről? Nem tudtunk mi erről. Ez sunyiba ment. Pap Ferenc Fedő nevű ügynök jelentése. 1971. február. Feladatom volt a Pesterzsébeti Vasas Művelődési Otthonban játszó Atlasz tánczenekar és körülötte kialakult társaságról Schlepp jellemzést készítsek, és ezen kívül megtudjam, hogy az odajáró fiatalok milyen csoportokat alkotnak, és milyen tevékenységet folytatnak. Feladatommal kapcsolatosan jelentem, hogy a zenekar körül kialakult Schlepp túlnyomó részt közeli ismerősök, rokonok. Valaki, aki sokat lejárt hozzánk, oda a Gerlóba, de tehát nem volt a belső kapcsolatunknak a része, de úgy jól ismertük, szervasz, valamikor egyszer még ott a Gerlóban megkeresett engem, csak annyit mondott, hogy üljünk le egy-két szóra. Jó, üljünk le, baráti beszélgetésre. Azt mondja, szeretnék valamit kérdezni. Mondja, már nevére sem emlékszem. Azt mondja,
megkereshetlek én téged néhányszor, és úgy tudnál nekem bizonyos fokú hangulatjelentést mondani arról, hogy mik voltak a koncerteken. Nem is fogtam föl, hogy ezért, azt hittem, hogy újságíró. Újságíró. Igen, hogy valami ilyesmi. Na persze, jó, hát keressé meg. Jó, jó, akkor lehet, hogy keresek. Egyszer csak valaki azt mondja nálatok, hogy jó lenne magyar számot is csinálni. Ja, a saját számokat drukkoltak és tapsoltak és bátorítottak, azt hiszem, teljes mértékben. Igen, van. Például dolgoztunk valamint két hétig, és akkor bemondtuk vasárnap, hogy gyerekek, a héten kész lett az egyik számunk, és akkor síri csönd, és hallgatták, és állati nagy taps. Tehát persze, a saját családban ez nagyon jó. Az Atlasz csúcsa. A Tánzda Fesztiválon volt egy elég jelentős, az a Segítség nevű szám, az azért valamit jelentett nekünk a Tánzda Na, Fesztiválon. Ez egy tipikus. A nagy szárok között megjelenik valaki, és elkezdett ordítani. Vagy mindegy, ordítani, ordítva énekelni. Az ifjúsági magazinban voltak a különböző slágerlisták. Persze. Hát az volt egy ilyen tipikusan a könnyűzenei, popzenei újság. És emlékszem, hogy a 70 elején megjelent ifjúsági magazinban, benne nekem megvan otthon a benne, az benne volt, hogy a múlt év legjobbjaira lehetett mindig szavazni, és az Atlasz együttes a múlt év zenekarja közül az ötödik lett. Tehát ötödikek voltunk abban az évben, 69-ben. És ez köszönhető a Tánzda Fesztiválnak is. Persze. 1970-ben, amikor ti még aktívak voltatok, 1700 dal ment be a Sanzó Bizottságba, és ebből 350-et engedtek át. Ja, tehát és további 150-et pedig újra módosításra visszaküldtek, az összes többit elvágták. Amit én átéltem, most azt kérdeztétek, hogy házaltam-e egy nagy lemezügybe például, mint zenekarvezető. Nem csináltam, mert nem tudtam, hogy hogy kell, lehet, hogy az hülyeség, meg nem volt annyira profi nyomás bennem, hogy na most ez evel, hogy ki az, aki múlik? Bors, vagy volt egy-két ember? Erdős. Ugye? 1969-ben ugye az Illés együttessel és a szintén népszerű Echo együttessel adtatok egy olyan teltházas koncertet a Kis Stadionban, ahol nyugodtan mondhatjuk, hogy ti egyenrangú társai voltatok a másik két szintén sztárzenekarnak. Ott azért már az Illésnek volt nagy lemeze, már a második nagy lemezéket kezdték el csinálni. Nem éreztétek azt, hogy ekkor nektek is megnyílhatnának a kapuk? De. A hanglemezgyártó vállalatok kapui? De, ez világos. Mi múlhatott akkor az, úgy éreztük, hogy most már itt az idő, vagy érik az idő. Azért, mert a sikerek alapján, tehát a visszhang alapján, tehát nem fütyültek ki minket, hanem ugyanúgy tapsoltak, sőt, drukkoltak nekünk a többi nagy bandák mellett. Echo-nak volt nagy lemeze? Nem. Nem, akkor nekünk sem volt, igen. Na, szóval nem voltunk egyedül. Igen, a mellé, hogy mondjam, voltak többen ilyenek, akik már majdnem, de mégsem. Igen. Megállapodtam a hanglemezgyárral, hogy te, neked nincs pénzed, meg csak egy stúdiód van. Ott is inkább komoly zenét veszel föl, mondtam a Borsnak. Vette a beat zenekarokat, azokkal
kisebb a gond, kevesebb pénz kell hozzá, stb. Én megveszem a nagy ügyeket. Ott egy ilyen hallgatólagos megállapodásunk. Tudod? És a bétesek örültek neki, mert nálunk kontrollon keresztül kellett menni. Nála pedig semmi. Ő beültette a zenekart, játszottok, aztán vagy sikerült, vagy nem sikerült. Mit csinál egy zenekar 68-ba vagy 70-be, hogyha van 8-10 száma és szeretne egy nagy lemez Magyarországon? A Sanzon Bizottság rendszeresen visszadobta a számokat. Nem a zenékbe kötöttek bele, mert most mit lehet egy émolba, mit lehet belekötni, vagy egy 2-4-be, semmit, de a szövegekben azokban mindenhol. Mm. És a szövegek többségében olyat is belehallottak, ami nem is volt benne. De azt tudni kell, hogy a lemezgyártáshoz szükséges nyersanyagot, amivel préselték a lemezt, azt nyugatról vették valutáért. A bakelitot. A bakelitot. Ez egy ilyen morzsadék, amit aztán fölmelegítenek, szétpasszíroznak, és a többi, na mindegy. És hát erre minden évben az akkori tervgazdálkodás keretében minden évben igényelni kellett ennyi és ennyi tonna morzsadékot, amiből aztán lemezek lehettek. Na, ezt kellett szétosztani. És ebben benne volt a Bartók vonos négyes, benne volt a cigányzene, benne volt a Latinovics verslemeze, a rock and roll, a magyar volt, mindenki. Ha mondjuk az Erdős Péter történetesen annak idején belém lett volna szerelmes, és nem a Neotonos Évába, akkor nekünk lett volna egy csomó lemezünk, mi nyertük volna meg a Yamaha Fesztivált, és nem sorol még, mi minden lehetett volna. De nem. És az Erdős Péter szakmailag is, és emberileg is egy katasztrofális egy ürge volt, mert az volt a kedvenc szavajárása, hogy a saját szavam akkor vonom vissza, amikor akarom. Ilyen emberrel nem lehet megállapodni. Itt egy lehetőség most, ugye, hogy ez a zenekar lemez felvételt is produkáljon, és megmaradjon valami abból, ami régen. És most az az érzésem, hogy visszacsöppentem a 60-as évekbe, amikor külföldi zenekarokat másolt a Mick Jaggert, meg a Morrison. Most Flam Ferencet fogom másolni. Nagyon, ez jó. A közönség el fogja várni azt, hogy hangzásban azért az Atlasz dalok megközelítőek, hát úgy nem tudok énekelni, mint a Feri, úgy szólaljanak meg, próbálom interpretálni majd. Pártunknak az az álláspontja, hogy az élet minden területén növelni kell a szocializmus ügye iránt elkötelezett magatartás tiszteletét.